Ti tudtátok, hogy van egy olyan szerkezet, amit ha magatokra raktok, akkor 15 napon keresztül folyamatosan monitorozza a vércukorszinteteket? Na hát, mivel nekem az utóbbi időben a hormonrendszerem kicsit megborult, és az inzulin rezisztenciám is egy kicsit bedurvult, ezért én kipróbáltam. És meg kell, hogy mondjam, helyenként egészen furcsa eredményeket kaptam, ami egy csomó tünetemet igazolta. A felhelyezés egyébként nagyon-nagyon egyszerű, és ne tévesszem meg senkit, az a tű benne egyáltalán nem fáj, de komolyan egyáltalán. Megnyomsz rajta egy gombot, az belövi a szenzort, és már kész is. Letöltesz hozzá egy alkalmazást, és már össze is tudod kapcsolni a szenzort a telefonnal. Ebben az alkalmazásban nyomon tudod követni, hogy milyen volt, vagy éppen most milyen a cukrod, és ha mondjuk leesik, vagy épp túl magasra megy, akkor az alkalmazás jelez. Bár nálam szerencsére úgy tűnik, hogy normalizálódik a helyzet, tényleg hasznos volt. A viselése tök kényelmes, és semmiben nem akadályoz. Nekem tök sokat segített, úgyhogy ha valaki még azt érzi, hogy hasznos lehet a számára, akkor ajánlom szeretettel. A Glux Shopon elérhető. És ha te is szeretnéd kipróbálni a Lynxet, most itt a legjobb alkalom, ugyanis november 28-án indul a Black Friday akció.